Mind a ketten azt szerettük volna mondani, hogy sziasztok, és ez itt a GameStart. Én igazából azt akartam, hogy hello, sziasztok, de... Abba biztos voltam, hogy hello, sziasztok, Sirius vagyok. Na, ezt nem lopjuk, ez védjegyes. Szóval hát itt vagyunk Dave-vel, és folytatjuk a Last of Us végigjátszásunkat. Nyomunkban a hadsereg, úgyhogy tartani kell a lépést. És ott egy bot. És hol? Jobb életű bot, nem jelzett ki egy jobb életű botot? Ott az autónál. Hatalmas, hogy Sirius. Mindez beszéd közben. Multitasking, multitasking. Megveregetném a vádat is, hogyha nem üldözné éppen a hadsereg, de mivel tudom, hogy a... Nem csak, hogy üldöz a hadsereg, de elvették a fegyvereinket. Egy afroamerikai nőt követünk, akinek elméletileg van egy dílje, de annyira igen, nem biztos. Igen, aki majd jól visszaadja a fegyvereinket. És megöltük azt, aki eladta a fegyvereket. Igen, de hát igazából érthető, hogy megöltük, mert... Persze, hogy érthető. Hát nem is ezzel van a probléma. Az info. Meg a fegyver, meg a minden. Meg a létre. Bizony. Előre megyek. Vagy nem mész előre. Jó, engedjük előre a hölgyet. Nem, szerintem előre kell menned. Igen. Jaj, kis textúra, se baj. Csak sikerül, jó lesz ez. Beakadtunk egy picit, de nem baj. Tudjuk, hogy merre van az előre. Lépcső fel. Azt egyébként észrevetted, hogy a lépcsők lényegesen kisebb, lényegesen lassabban amortizálódnak, mint a... Igen. Az autó. L3-at kell nyomnom ahhoz, hogy tudjam, hogy mit nézek. Tada. Valami ég. Ennyit tudunk biztosan. Szerintem nem erre. Nem az ő haverja jégnek? Nem tudom. Veled beszélgettem. Nekem meg egy kicsit hordós a hang. Ezért csak tippelgetek néha, hogy mit mondanak. A befőttes üveget nem tudod vinni? De azt is tudod vinni. Igen. És... szögek, meg olló. Ezekből fogunk tudni... csinálni valamit. Bizonyám. Barkácsol. Joel barkácsol. Joel in action. MacGyver. Egyébként hasonlít is úgy MacGyverhöz. Igen. A karakter. Igen, de Joelről inkább azt tudnám elárulni. Kendácsol. Ez a karate... Nem, a Nem. A kendács a barkácsolás szóból született, és édesapám szülte egyébként ezt a kifejezést, aki fa dolgokból másik fa dolgokat készít, amiket édesanyám majd módszeresen kidob. Mert hogy nem kell ez a házba. Tehát megfelelő barkácsolási tudás nélkül összerakni dolgokat, ez a kendács. És honnan ered? Ez a honnan? Oké. Okay. De hogy a szó maga? Miből lett? Nem tudjuk. Ez ja, régebbi, ez mint a történelem. Ha esetleg valakinek van tippje, hogy miből eredhet a kendácsol, posztoljatok egy kommentet alulra, és mindenképpen így van, de dobjátok egyébként el. Hoppá. De egyébként benne van az is, hogy ezt a szót mi alkottuk, csak már arra sem emlékszünk, hogy... Igen, simán, tehát, hogy itt lehetséges variációkat várunk. Jaj. Nagyon kis lelkes vagy, de ezért... Mászunk be. Vegyél vissza. Igyekszem. Menjek körbe, és ölje meg a másikat, jó? Hoppá! Hoppá! Ezt nem így tervezted, Valmi, nyugodtan. Nem. Öld már meg! Úgy, jó. Ó, öt golyó. Öt golyót kaptam, és egy... És egy ört az arcodban. Meg még egyet. Ezt majd még gyakorolni kell, azt hiszem, ezt a lopakodót. Ó, oh, hello, hát nem erről jöttél! Igen, amikor meglőnek, akkor itt hátra esel. Azt mondod, ez nem... Mindegy, megint. Majdnem személyeskedtem kedvenc akciójátékommal kapcsolatban, de egyébként, ami tökre úgy hangzik, mint nem is szeretném. Úgy. Jó. Felállt... igen. A másik katona. Igen, ezek leülnek pihenni, ha meglövöd őket, és aztán utána a rendbe jönnek. Lehet, hogy közel jön. Nem, így már nem jön közel. Na, de egyébként ez nem volt rossz. Na, azzal az üveggel tereld el a figyelmüket. Igen, akkor mostantól csak és kizárólag fame objectek mellett vagyok hajlandó verekedni. Szemmel láthatóan bejön egyébként. Tehát egyszerűen itt, vigyázz, mert itt szerintem maradt. Nem maradt, bejött mindenki? Hát, meg lennék lepve, ha nem. Mert itt azért volt akció.
No smoking. Azért benne van, hogy ezt nem így kellett volna csinálni. Tehát lényegesen több de nem vesztettél. Lenne, mint hat. Igen. De vesztettél, igen. Szóval azt akartam mondani, hogy nem vesztettél olyan sok töltény, mert ugye találtál az elején egy pakkot, de sajnos így sincs sok. Igen, de lehetne, hogy 20 töltényem most. Játszottál a... Aha. Az Arma 2-nek a... Nem. Arma zombis 2-t... módjával. Nem jut eszembe, nem nagyon gáz. Nem. Mi a Daisy? Daisy mod? Igen, a Daisy. Persze. Na. Hogy jön most a standalone. Most mutattak az E3-ban egész délutákat lopakodtunk hason csúszva arra, hogy hatalmas. Kegyetlen. Egyik Lengyelországban hatalmas cucc ez, és Londonban a Black Ops 2-es eventen találkoztam egy lengyel sráccal, aki 28 napot élt túl. Majd összeállt egy másik sráccal, hogy így védjék egymást, és aztán így egyik nap sétálgattak így egymás mellett, a srác odafordult, tak! Elvette mindenét, az ment, érted? Valami hibátlan. Ne! Annyira várható volt. Én nem álltam össze senkivel egyébként, nem öltem meg senkit, de nagyon sok emberrel álltunk így puskával így egymás elé, hogy hibátlanok, és ez a standalone, ez még jobb lesz. De abba az irányba elmész, én ebbe az irányba megyek el, és mindkettő. De egyébként a legnagyobb akcióm, amit nagyon-nagyon szerettem, az az volt, hogy így elszakadtam a csapattól valahogy, valamilyen oknál fogva, többen játszottunk már ott együtt, és futva közelítettem őket meg, ugyanis ha jól futsz, a zombik nem tudnak utolérni, nagyon sokáig, nyilván egyszer el fogsz fáradni, és így, hol vagy? Ó, szimatik. Hoppá. Nem, nincs jó bőrben. Nincs jól. Hoppá. És itt van Ellie. Meg a kése. Elmesélem a sztorit majd itt a történések után. What happened? Don't worry, this is fixable. I got his help. But I can't come with you. Well, then I'm staying. Ellie, we won't get another shot at this. Hey, we're smuggling her? There's a crew of Fireflies that'll meet you at the Capitol building. That's not exactly close. You're capable. You hand her off, come back, the weapons are yours. Double what Robert sold me. Speaking of which, where are they? Back in our camp. We're not smuggling shit until I see them. Uh-oh. Ezután az arc után mindig lövöldözni kezd. Igen. You can verify the weapons. I can get patched up. But she's not crossing to that part of town. I want Joel to watch over her. Whoa, I don't think that's the best idea. Ellie. Him. Mint egy ilyen 90-es évekbeli szitkom. Said if I was ever in a jam, I could rely on him. Was that before or after he left your little militia group? He left you too. He was a good man. Azt is tudjuk, hogy Tommy, a testvérünk él. Az az, hogy élt. Kormány. No more talking. You'll be fine. Tök jó hír, hogy esélyem sincs értenem, miről most beszélgetnek, úgyhogy nyugodtan fordítsd. Ja, nem hallod? Nem eléggé sajnos. Igen. Te ez nem annyira jó Turtle Beach reklám. Másik füleddel nem lenne jobb? Mindjárt megnézem át. Beszélgessetek még. Levegőt kap a fülem. Igen, ezzel vannak bajok. Na, és akkor elérkeztünk az alapkoncepcióhoz. Hogy itt vagyunk Joel-lel és Ellie-vel, de most egyelőre nem az egész világon kell átjutnunk, hanem csak itt a téren. Na, igen. Szóval a történet lényege, hogy elszakadtam, és úgy döntöttem, hogy én meguntam a lopakodást, úgyhogy volt a keleti part, azt végigfutottam az úton. Városok közben, meg így a falvak, meg és nem találkoztál senkivel? De tömegesen zombival, viszont nem voltak elég gyorsak, hogy utolérjenek. Egész addig, amíg szemből el nem kapott, úgyhogy kitértem mindig a szembe jövő zombik elől, és lefutottam, mert ők a keleti part alján voltak valahol. És beszélgettünk TeamSpeak-en, és így jövök, készüljetek! Miért készüljünk? Hátrafordultam, olyan 30-40 zombi kerget, és így, jó, akkor gyere le a tengerpartra, elintézzük őket. És így,
a másik szemszögből elmesélték, hogy átbuktam a tengerparton, látunk, és ugye a fekete zombi sereg magatom, és így elkezdtek ők is szaladni. Na bezzeg, ebből nem csináltál videót. Ebből sajnos nem, és ez a baj, ez másik szemszögből lett volna vicces, ez a hol vagy? Közben találtam egy objektet, amit mozdíthatok. Hova? Bárhova mozdíthatod. Bár... No. No, micsoda lehetőség. Szinte biztos vagyok benne, hogy ide. Jó. Ja, igen. Itt is van olyan ajtózár. És most ez neki menni fog egyedül? Hát nem siet, az ja, biztos. Ja, hát majd szól, hogyha nem megy. Tehát ő nagyon ráér. Ezt most értettem. Ez most spóra vajon? Neked kell felvenni a maszkot? No, that's a first. Vagy magától mindkettőnknek. Mert úgy értem, hogy nem, neked kellene megnyom. Nem, magától, automatikusan. Akkor gondolom nem spóra, csak úgy néz ki. Igen, nem tudom, a világító por. Csillagpor! Hát, jó. Oké, köszönjük. Köszönjük az együttműködést. Where are your parents? Sörös üvegek. They've been gone a long, long time. Instead of just staying in school, you decide to run up and join the Fireflies, is that it? Look, I'm not supposed to tell you why you're smuggling me, if that's what you're getting at. You'll know the best thing about my job. I don't gotta know why. To be honest with you, I give two shits. És akkor ezek az arcok, ezek ilyeneket dolgoztak. Tehát, hogy ők csempészgettek dolgokat így. Igen. Úgy néz ki, hogy a... Gondolom azon a nagy betonfalon kívülre. Vagy... Valamelyik oldalára, igen, amelyik, nem. Amelyiken nem szabadna lenni. Hopp, itt vagyunk. Is it? Esik le a tapéta, koszos minden, és így... Lesöprögeti azért onnan azt a kis por. Hát persze, azért nem halt ki az összes kultúra. Hát most már tényleg nem működik az óra amúgy. Bizony, most ellenőriztük, hogy nézzétek el a sorozatot az elejétől kezdve. Nagyon rosszallóan néz, azt hiszem nem azt kéne csinálni. Your watch is broken. Yeah. Hitman! Az új Hitman... Az utolsó Hitman filmben nézett így a csaj, amikor lefeküdt a csávóval aludni. Hitman film? Igen. Nem olyan rossz az ám egyébként. Hát jó. Abban a filmben betolták a poént, hogy beugrik egy szállodai ablakon, és a gyerekek Hitmant játszanak. Komolyan? A TV, PlayStation, Xbox valamint, és így hátra néznek, és ott van a tetoválás a tarkóján, visszanéznek, és ott van a tetoválás a karakter tarkóján. Hát mennyire rosszul csinálja az a bérnyök a szervezet, akiről készült egy játék a saját univerzumában. Olyan pontosan, hogy még a tetoválás is. Ja, egyébként egy kicsit elkalandoztunk. Igen, én úgy döntöttem, hogy hátradőlök. Remélem, ezzel nincsen probléma. Nekem nincs, a mikrofonnak lesz. Úgyhogy hangosabban beszélj, kérlek. Nem tudok figyelni. Egyébként is egy 4 éves kislány, ilyet kislány hangján tudok csak megszólalni, amit egyébként mindenféle ilyen eszköz fel is erősít egy picit. Úgyhogy ez a fogalom nem tőle számít, tőle származik, tőle is, de elhangzott bent a szerkesztőségben nagyon komoly kollégák szájából is, hogy nem tudsz mélyíteni a hangodon? Azóta dolgozik rajta. Igen, mert végighallgatott egy videót. Amiben magas volt a hangod. Nem hallotta még az enyémet. Lehet egyébként, hogy tényleg addig jó. Na, oda fogunk kijutni. És onnan. Nagyon szeretnek egyébként félig meddig elrejteni titkos ajtókat. Tehát, hogy ha bejön ide egy biztonság, egy ilyen katona vagy ilyesmi, ez hódzi erre kiszúrja. Most magyarázz már meg nekem, hogy miért nem én megyek előre? Ebben a világban a férfi megy előre, mert hogyha valami para van, generátor. Ha valami para van, akkor inkább én, mint ahogy egy kocsmában is a nőteng, vagy te szerintem előre. Kéne valamit csinálni. Nem ezt. Nem ezt. De zsír. azt mondanám, hogy logikailag teljesen igazad van.
De amit láttunk eddig ettől a csajtól, én bárhova így bedobnám előre, és utána csak összeszedném a töltényeket, ami kiugrott az ellenfélbe. Lovagias? Lovagias és energiatakarékos megoldás. Kéne egy külön gomb a kontrár aljára, hogy így dobjuk be a kollégiát. Van egy ismerősöm, elmeséltem, milyen Xbox kontrollerje van. Xboxon kodozik multiplayert. Igen? Aha. Ez biztos nem fáj. Ilyen, ilyen plusz gombok, amik egyszerre felrántják célzásra, lőnek és elengedik a fegyvert. Igen. De azt én úgy hallottam, hogy azt a játék, egy csomó játék, hogyha nem standard a kontroller, akkor nem engedélyezi. És akkor a Call of Duty-ban Call of Duty esetében úgy tűnik át lehet tolni valahogy ezeket az eszközöket. Kis plusz gombokkal. Ez nem baj. Egyébként én elég nehezen tudom elképzelni, hogy valaki jól tud lőni egy kontrollerrel, tehát úgy, mint hogy ami megközelíti egy egér billentyűzet precízségét. Láttam már el precedens, de én nem. Ezt akartam pont mondani, hogy van egy barátom Veszprémben. Ha nézed, akkor majd te tudod, hogy kiről van szó. Rólad van szó. Aki valami olyan botskilles egy állat ez a kontrollerrel, hogy nem is tudom mit láttam, Bioshock Infinite-et láttam, hogy játszik, és valami nevetséges, sniperrel, pak, head, én meg itt pazarlom a történt. Úgyhogy Csabi a nem fekáliával gurigázó fajta, hogy úgy mondjam. Hát egyébként szerintem, ha azt szokta meg az ember, akkor oké, de én nem tudnám jelenleg, de nincs hogy... Xbox-al, érted? Tehát PC-n játszik kontrollerrel, úgyhogy nem... Vagy én most kódban nagyon ráálltam a close combatra, tehát hogy nem is messzire lövök, el nem tudom képzelni, hogyan tudnám megcsinálni izével. Sétáljunk. Ennél kicsit effektívebben is sétálhatnál, mondom vagyok. Sikerülhetett volna. Sikerülhetett volna jobban is. Annyira jól néznek ki ezek a karakterek, hogy elképesztő, nem? A víz, a fények, ezek a... Szeretem ezt a játékot, Sirius, őszinte leszek. Volt egy tippem ezzel kapcsolatban. Ja, igen. De még annyira szeretem ezt a játékot, hogy hajlandó vagyok 17 órán keresztül itt ülni melletted és végigjátszani. És ki azt kezded, hogy én még csak nem is szeretem annyira. Mert? Ja, mert nem te ennyire, játszol. Ennyire mert. Egyébként én most konkrétan egy filmet nézek, tehát hogy így... De egy nem akármilyen. Egy nem akármilyen filmet, ahol minden csaj sokkal beleszebb, mint a fősünk. Hoppá. Most jól láttam, hogy a csaj egyszerűen megszúrta a katalát? Igen. De miért? Hold him up or something. Oh shit. Look. Hoppá. Mi az? Á. Fertőzött a kis csaj. Lőjétek le! Marlene set us up. Mi meg akkor majd megyünk másik játékkal játszani, igen. Fejtek haza. I'm not infected. No? Was this lying? I can explain. You better explain. Tudod, mi a durva? You better explain fast. Kismerem. I don't care how you got infected. It's 3 weeks old. No, everyone turns within 2 days, so you stop bullshitting. It's 3 weeks. I swear. Why would she set you up? Így már érthető, hogy miért kell elcsempészni. Így már érthető, viszont az még mindig elég kellemetlennek tűnik. Igen. 20 évvel később is van üzemanyaguk. Ráadásul, ha jól láttam, az egy izé, az egy hammer volt, ami tetemes mennyiségű üzemanyagot képes. 150 litert. Igen, én 20-an valamennyit hallottam, de tök mindegy egyébként. Hogy mennyire tolod neki, igen. Gondolom. Menjünk innet. Furcsa hely ez. Ja? Én várunk a főleg multiplayer játékokat játszom, ott általában ez nem effekt, de szerintem nem szabad bemenni a fénybe. Jó. De buldozer. Fogadjunk Caterpillar! Ez a videó felvétel előtti beszélgetésünkhez kapcsolódó sztori. Azon azon elmélkedtünk, tudnánk-e bármi más mondani erről a kategóriáról, ami nem Caterpillar. És ez az okos product placementnek köszönhető. Melyik filmet hoztad fel példának, ahol minden James az... Bond. Ó, tényleg, nem minden Bond. Az, a James Bondban egy markoló az, ami szétver mindent gyakorlatilag. Olyan atommasszívra lett összerakva, hogy... Annyira okos volt a reklám placementjük, hogy bekerültek ide is.
Vegyetek Caterpillart. Tehát ne arra menjünk. Hanem... Én támogatom, nem. Jó, akkor ne arra menjünk. De akkor ne is erre. Menjünk ez alatt. Olyanban. Milyen jól alámost egyébként itt az utat valószínűleg az eső, így a 20 év. Opa! A csaj tud valamit. Elindult a fény irányába és kikapcsolták a lámpát. Ah. Na, ez akkor én gyanakszom, hogy ő beépített. Jaj. Hoppa! Az ott nem jó. Csávó derékból fordul. Te észrevettek. Ez mennyire jó? Egy 10-es skálán kéne elhelyeznem. Én azt mondanám, hogy nem feltétlenül haltunk meg még, úgyhogy annyira nem, nem para, de sejtik, hogy itt vagyunk. Lőtt, úgyhogy... Na, ez már annyira nem jó. Igen, igen. Becsobbanunk ide elég kényelmesen. Hol vannak a csajok? Ez majd valószínűleg a következő részből fog kiderülni, ugyanis sajnos itt kell vágnunk. Úgyhogy elérkeztünk ismételten epizódunk végéhez. Nem sokára folytatjuk, hogy hol vannak a csajok ott fönt. Ja. Na mindegy, sziasztok! Mindegy, sziasztok!